Legyetek szerencsések, Rucco vagyok 60-ból. És a következő számot küldi a Jami Alsó Németire, a szüleinek, Gizinek és Erdőnek. És szeretném megköszönni a Jóistennek, hogy ilyen szülei vannak neki, és hálát ad a Jóistennek értük minden nap. Legyetek szerencsések, és a Jami küldi speciál. Legyetek figyelmesek, és ide mondta a Jami: apu, anyu, de jó hozzá, tok hazamenni. Megöleni, megcsókolni, benneteket ne jár. És azt is elmondani, édesapám, édesanyám, hogy nem mennyire fontosak vagytok nekem az élet. Erdbely